Egyelőre még csak 15 cm-es ez a smaragdfa csemete, ám egy év múlva majd magassága meghaladja a 2 métert is, 8 éves korára pedig már kivágható. Ezen kívül nem csak hogy kiváló fűtőértékkel bír, de tüzelése során alig bocsájt ki káros anyagot. Nemzetközi kutatás eredménye fajhibrid. Egy ilyen csemete értéke mintegy 7000 forint, ám a környezetvédelemben betöltött szerepe szinte felbecsülhetetlen. Ez a fa hatalmas leveleivel, nagylapú levelei vannak egyébként, képes olyan mennyiségű széndioxidot megkötni, hogy a kvóta kereskedelemben az egyik oldalon, illetve magában az aktív klímavédelemben játszhat nagy szerepet. Hogy a lakosság ezt érthesse, illetve a városi ember is érthesse, Magyarországon a háztartásoknak, a motorizált háztartásoknak az éves széndioxid kibocsátása körülbelül 9 tonna. Ez a fa pedig hektáronként 100 tonna széndioxidot nyel el. Hogy hová helyezzék az ajándékba kapott 3 csemetét, alapos megfontolás előzte meg. Az egyik a piac téri Petőfi szobornál adhat árnyékot egy év múlva, a másik 2 pedig egy-egy oktatási intézmény kapta. Miután valóban 3 értékes maragdfát kaptunk, valóban ki kellett választani program, olyan program alapján, hogy aki környezetvédelemmel foglalkozik iskola, tehát olyan oktatási intézmény, akkor ha lehet annak a területére. Így került sor a Munkács általános iskolára, illetve itt Öreghegyen a püspökkertvárosi óvoda lett kiszemelve, miután nekik is a programjukban, az óvoda programban a környezetvédelem szerepel. Varga Tamás is segítkezett a fa ültetésénél. A megyei közgyűlés elnöke azon kívül, hogy 1-2 éven belül a növény a város éke lehet, a környezetvédelemben betöltött szerepét emelte ki. Ma a klímaváltozás időszakában nagyon-nagyon fontos, hogy ez a fa megsokszorozott mértékben alakítja át, nyeli el a széndioxidot, és így segít megóvni a földet, Székesfehérvár levegőjét a klímaváltozástól, az üvegházhatás káros hatásaitól. Környezet és klímavédő program keretében került elültetésre a 3 kis smaragdfa, mely szinte minden típusú talajon megél, még homokos, szerves anyagban szegény, nehéz fémekkel fertőzött, hamuval kevert talajon is.